Valaki okos árulja már rá nekem, hogy honnan jött ez az eszeveszett őrültség, hogy egyébként egy magánkiadós könyvnél nincsen szerkesztő. Én szerintem egyébként nem tudok eléggé szuperlatívuszokban beszélni az én csodálatos szerkesztőmről, Hegedűs Márióról, akinek köszönhetitek ezt a könyvet, illetve a következő kettőt biztosan, mert azra már megbeszéltük, hogy bizony-bizony ezt ő fogja csinálni. Én végtelenül hálás vagyok azért, hogy ő nekem van, hogy én tudok vele beszélni, hogy ő segít nekem, hogy Úristen tudja olvasni a gondolataimat, olyan mély bizalom van bennem iránta, hogy egyébként magamon is meglepődök, hogy én ennyire bízni tudok emberekben, viszont nagyon-nagyon sok helyről egyébként azt hallom vissza, hogy a hagyományos kiadásban a szerkesztők és az írók között, hát ez így egyébként nagyon nincs meg. Se egyébként az ilyen szintű bizalom, se a jó kommunikáció, se az, hogy együtt is akarjanak dolgozni, ilyen nagyon-nagyon fura sztorikat hallok vissza, és így nem értem, hogy akkor ti miért beszélitek azt, hogy nekem nincs szerkesztőm, mikor egyébként nem tudom, én minimum hetente egyszer írok neki, hogy úristen, de csodás vagy is, király vagy is, nagyon szépen köszönöm. Úgyhogy igen, ezért azért gondolkozzunk el, légy szíves.